Dísz. Szendvics. Nem csak viccelek magyarul. Először is vágjuk fel a borítást, ennek az irtógusztustalan mocskos szarnak. A bőz már kezd terjengeni, amit felnyitjuk a csomagolást. Hihetetlen gusztustalan, amelynek szaga már ízelőbimbójumat most elbénította. Most elértünk. Hú, ez kemény! Mi az egyiket add már nekem? Ja, hát most fogjuk. Most már nem kell. Kinyitjuk szendvicset, amely még plusz csomagolásban van rakva. Anyád, ne hülyát. Amit felnyitjuk, láthatjuk, hogy ez egy eléggé szalonnál, de valami szalonnál szendvics lehet. Anyád nagyon hülyát. Amely kenyérből áll, itt paradicsom volt, ez paradicsom. Ez meg valami húsféleségű, amely ketem olyan közel a kamerát. Hát ez nagyon most, amely érdekes. Ez ellen véget ér unboxing videó, mert a bűnös van.